Mara Santangelo, Roberta Vinci et à Varsovie face à Santangelo et Shaughnessy avant de s'incliner. Maria Elena Camerine. Deuxième tour à Doha, battu par Jankovic très sévèrement, 6-0, 6-1. 6 jeux à 1. Mais c'est quand même largement remporté par la Russe qui est au service à l'entame de cette deuxième manche. Et elle gagne pour la troisième fois consécutive son service. Pour l'instant, És az Jelena Gyementjeva, aki a 10. kiemeltje ennek a tornának, rajta kívül csak évhozzulabda menetek, külkemény játék. A második breaklabdát sem tudja. Kétszer játszottak egymással, és abból az egyik az Ausztrál Open volt idén, a legjobb harcoló is. Utána viszont már jöhet az 5. kiemelt Nadja Petrova, hiszen az ő ágán van Gyementjeva, úgyhogy azért lehet, hogy nem lesz majd könnyű dolga. Minden esetre most már igazából csak